Püspöki szentmisével emlékeztek az Ercsi cukorgyári kápolna 80 éves jubileumára. Az 1934-ben igényes kivitelezésben megépült egyhajós torony nélküli neogótikus kápolnát a helyiek is ékszerdoboznak nevezik. Fontos a névválasztás is, hiszen egy olyan személyt választottak védőszentként, aki az egyházi és egyetemes történelemben, a zene és a képzőművészetben. A Fejér megyei cukorgyár részvénytársaság igazgatója Körbel Henrik kezdeményezte az építkezést, és a darufalvi Panzhoffer család anyagi áldozatával, valamint a cukorgyárban dolgozók adakozásával és munkájával készülhetett el a templom, tudtuk meg Szabó Tamás ercsi polgármestertől. Spányi Antal megyés püspök is méltatta az építtető elődöket, akik hitből, szeretetből emeltek templomot Szent Erzsébet tiszteletére. Nagy öröm, hogy 80 évvel ezelőtt itt Ercsibe, a cukorgyári telepen olyan emberek éltek, akiknek hiányzott a Isten jelenlétét biztosító, bemutató templom, és nem elégedtek meg azzal, hogy hát nekünk nincs templomunk, hanem összefogtak, áldozatot vállaltak, és lett templomuk, nem is akármilyen templomuk. A legkiválóbb művészeket, tervezőket, iparosokat gyűjtötték össze, és valami nagyon szépet akartak létrehozni. A templomot Szent Erzsébet tiszteletére építették, Szent Erzsébet oltalma alá helyezték, aki megtanít bennünket arra, hogy két irányba kell az embernek szeretni, Istent is, és embert is, mert Isten is szeret minket, és az emberek is szeretnek azért bennünket, és ennek a szeretetnek kell, hogy áramoljon szívtől szívig, lélektől lélekig, és akkor a világ szebb lesz, akkor az életünk tartalmas lesz, akkor a kereszténységünk igazi és hiteles kereszténység lesz, Isten országa épül közöttünk. Gedő Attila plébános megemlékezett az 1934. szeptember 29-én Svoly Lajos püspök által felszentelt kápolnáról, amely eredeti szépségében áll ismét a hívek örömére. Megköszönte az adományozóknak, a helyi vállalkozóknak és az önkormányzatnak a közreműködését a felújításban, és az egyház megyének, hogy 2007-ben megvásárolta a műemlékkápolnát. 80 évvel ezelőtt az ercsi cukorgyári munkások nagyot mertek álmodni, mint ahogy említettem, és a munkaidő alatt szorgalmas kezű munkával építették fel a kápolnát. Gyakorlatilag a kápolnát örökbe fogadtuk, jogi szempontból is rendeztük ennek a hátterét, hiszen csak telek volt bejegyezve a földhivatalnál, és utána az egyház megye jóvoltából meg tudtuk vásárolni egész kápolnánkat, és így az egyházközség tulajdonába van, illetve most már az Székesfehérvári egyház megyéhez tartozik. Szent Erzsébet mindig is közel állt a szívemhez, Isten nyugtassa, édesanyám is Erzsébet nevet viselte, és valahogy mindig, amit kértünk tőlem, minden szentmise végén a Szent Erzsébet imádságunkban meghallgatott és segített nekünk. A plébános elmondta, a 80 éves jubileumra 80 gyermekkel zarándokoltak ki a helyi iskolából, és tartottak 9-edet Szent Erzsébet tiszteletére az ima közösség tagjaival. Bár nincs tömegközlekedés, a helyi népes cigány közösség tagjai is szívesen felkeresik az atya hívására a kápolnát. Tudjuk, hogy akik rendszeresen járnak a szentmisére vasárnap, és autóval jönnek, akkor mindig az utcákon össze tudjuk egymást szedni, és akik a város szélén laknak, illetve fontos megemlíteni a Savanyú Réta cigány kisebbség, az árda iskolások, tulajdonképpen a nagyszülőkkel és maga a gyerekek, akik hittanosok, ide szoktak járni szentmisére. Minden péntek este 6 órakor az Árda iskolában van ifjúsági közösségünk, májusban lettek 22-en megbírmálva, és mivel hogy az iskola már szeptemberben elkezdődött, így akkor nekik is a foglalkozás elkezdődött, és ami szép benne, hogy minden liturgia, gondoljunk csak a gazdag és hosszú húsvéti liturgiánkra, gyakorlatilag a szertartásokból igen mélyen kiveszik a részüket. A szentmise után a megyés főpásztor felszentelte a templom oldalán álló, a jubileumi ünnepre készült emléktáblát, amely hirdeti Isten dicsőségére és Szent Erzsébet tiszteletére. Akik munkájukkal és áldozatos adományaikkal hozzájárultak ennek az emléktáblának a felállításához, és gondozzák ezt a templomot, nyerjék el a jelen életben segítő oltalmadat, bűneik bocsánatát,
és részesüljenek a megváltás kegyelmeiben. Krisztus, ami Urunk által. Amen.